Sziasztok! Sziasztok! Szeretnénk még kicsit beszélgetni az optikai hegesztés sajátosságairól, leggyakoribb hibáiról, illetve szeretnék egy kicsit bemutatni ezt az egész fekete foltot, mert hogy még mindig nagyon Igen, sokan félnek ettől az egésztől. pedig egy nagyon egyszerű folyamat, pár dologra odafigyeltek, amiket itt most így megemlítünk, nem kell tőle félni, könnyen megy. Nem mindenki hegeszt ugye szálakat százával, főleg a WISP partnereinknél jellemzően 1, 2, 3, 4 szálat kell meghegeszteni, és félnek tőle, nincs akkor a tapasztalatuk. Gondoltuk, megosztjuk veletek azokat a gondolatokat, legfontosabb tapasztalatokat, igen, hogyha mire kell odafigyelni ahhoz, hogy ezzel tényleg legyen gond, csak sikeres hegesztések jöjjenek ki egymás után. Az első és legfontosabb szerintem az a tiszta szerszám, tiszta gép. Mint minden munkánál, így van, ez nagyon fontos. Hát meg a minőségi szerszám. Tehát főleg itt a kézi szerszámokra gondolva, egy egyszerűbb szerszám élettartama sokkal rövidebb, sokkal előbb kezd el nektek karcolni az üveget, nem fogja jól lepucolni az akríréteget, és ez csak gondot fog jelenteni folyamatosan. Ugyanez igaz a törőnél. Egy száltörő, hogyha az már túl van az élettartamán, akkor bármit csináltok, egyszer rosszul fog törni, gond lesz belőle, 5-6-8 meg kell törni szálat, a végén el fog fogyni. Ugyanezen nagyon fontos a gépek tisztántartása is, mert ha lerakódik, akkor szabályatokban, akkor eltartja a szálat. És ha eltartja a szálat, akkor nem fog tudni normálisan pozícionálni. Így van, és így tud megnőni egy szálhegesztésre szánt idő a 2-3-4-szeresére, fontosan csak veszitek ki a szálat, pucolgatjátok jobbra-balra. Erre időt kell szánni, lehetőleg több hegesztés, tehát egy X periódus után, lehetőleg nem kint terepen, hanem otthon vagy az irodába. Vegyétek el a gépet néha, töltsétek fel az aksikat, pucoljátok át, nem lesz az a gond. Ha már pucolás. A gépet ajánlott ecsettel pucolni, nagyon szépen ki lehet vele takarítani, illetve a szálat is és a gépet is ajánlott izopropil alkohollal tisztítani. Ugyanúgy a mikroszkópokat is le lehet törölgetni egy főpiszkáló plusz izopropil párossal. Így van. És miért fontos az izopropil? Nem hagy foltot. Egyáltalán. Más alkoholokkal szemben, amik kenődnek, foltokat hagynak, nő a csillapításunk. És sajnos ezt mindig elfelejtjük, hogy az üveg azért érzékeny a vegyszerekre. Nem tudhatjuk, hogy később a szálvédő zsugorcső alatt az a vegyszer maradék az évek alatt mennyire fogja kikezdeni nekünk a optikai szálunkat. Erre egyszerűen izopropil alkohol erre lett kitalálva, bárhol lehet kapni nálunk is, nem gond a beszerzése, nem is drága, egyszerűen használjátok azt. Ha már erre lett kitalálva, szálmentes törlőkendő, az Így úgy van. szintén erre a gyártási technológiára lett kitalálva. Így van, az nagyon fontos, nem karcolja az üveget, nem hagy az sem szálat maga után, hogy a neve is mondja, egyszerűen tiszta marad az optikai szál, meg a gép is. Ellenben a zsebkendővel és egyéb törlőkendőkkel ugye fő probléma az, hogy megkarcolja a héjat, illetve mikroszálakat hagy maga után, attól függetlenül, hogy nem látjátok, az ott van. Igen, ezt egy mikroszkóppal, hogyha belenéztek, elég csúnya képet tud mutatni egy szétkarcolt vagy koszosan maradt szál, pedig az ember azt hinné, hogy milyen szép tiszta lesz. Hát ez egy külön világ, majd erről egy másik videóban úgyis fogunk beszélni a mikroszkóp létjogosultságáról, és azt be is fogjuk nektek mutatni, hogy néz ki egy tisztának vélt optikai szál vagy csatlakozó. Ahogy beszélgettünk az előbb arról, hogy nagyon fontos ugye a rendszeres karbantartás, fontos a rendszeres kalibrálás is a karbantartás Így mellett, van. illetve a self-tesztek. Ezeket érdemes elég gyakran elvégezni, hogyha hosszú élettartamú gépet szeretnétek. Hát meg, hogyha nem terepen akartok belefutni, abba esetleg az elektródátot ki kell szedni, újra be kell rakni. Mint egy autó, kötelező szerviz, néhány százhegesztésenként azért ezt érdemes végre vinni. Adott esetben szakszervizbe is elvinni, hogyha már otthon nem tudtok vele mit kezdeni, vagy érzitek, hogy valamelyik motorral gond lehet, hogy az elektródák kezdnek elhasználódni, de ezek jellemzően azért saját kezűleg könnyen orvosolható dolgok. Így van, illetve érdemes még arra is figyelni, hogy a térről nyáról térre való átállásnál érdemes a gépet utána állítani. Gondolok itt például a zsugorcsőnek a hőmelegítési idejéről. Így van. Van olyan gép, aminél a kemencének lehet a hőfokát is szabályozni, van, ahol csak a zsugorítási időt. Szálljátok az egy-két plusz másodpercet, ne az legyen a cél, hogy itt spóroljatok, mert belefuthatok abba, hogy gyorsan zsugorítjátok a szálvédő zsugorcsövet, nem fog megfelelően összezsugorodni, a szálat tökéletesen fogja tartani, de ha egy olyan közetába kell beraknatok, ahol egymás fölé kell a két zsugorcsövet rakni, lehet, hogy vastagabbak lesznek és a felső ki fog esni. Még jellemző probléma, amikor végeztek a hegesztéssel, akkor a gép
mond nektek egy becsült csillapítási értéket, hogy ennek mennyire higgyünk. Ne felejtsük el, hogy a gép nem tud mérni. Ő referenciafotók alapján fog nektek valamit mondani, ami az ő véleménye szerint megfelel annak az értéknek, amit ugye egy gyárban beleállítottak. Ez azért problémás, mert egyáltalán biztos, hogy ez a hegesztés nem sikerült, ha a gép azt mondja, hogy higgyetek inkább a szemeteknek. Ha látjátok, hogy a mag folytonos, a szál szépen van pozícionálva, ugye ezt real-time mutatja a mikroszkóp, akkor az jó lesz. Jellemző probléma, amikor 652D és 657A1A2 szálakat hegesztitek, hogy ugye hiába kompatibilisek a szálak, más az anyagösszetételük, és a hegesztő sokszor azt mondja, hogy ez magas csillapítási értéket eredményez. Ez nem igaz, ez egy teljesen tökéletes hegesztés lesz. Ne ez az, ahol már egy kis tapasztalat kell, meg egy jó szem, de higgyétek el, pár tucat hegesztés után azt látni fogjátok ti is. Ugye ez is azért van, mert a mikroszkóp alatt a két típusú szál máshogy látszódik, és nem tud normális referenciát húzni. Így van, azt mondja, hogy vastagabb a mag, pedig nem, csak egyszerűen optikai csalódás. Ahogy az előbb felsoroltuk a legfontosabb gondolatainkat, ígértük, hogy bemutatunk nektek egy ilyen folyamatot. Egészen attól tételezzük fel, hogy megpucoltuk a kábelt, hozzáfértünk a szálhoz, mert ahányféle kábel szerkezetünk van, annyiféle szelszámmal és módon kell eddig a lépésig eljutnunk. Ezt nem szeretném most bemutatni. Itt van a szál a kezünkbe. Légy szíves, Dávid, hegezd össze egy szálpiktéllel, jó? Jó, először is beszéljünk egy kicsit arról, hogy mi kell nekünk konkrétan egy hegesztéshez. Hegesztéshez szükségünk lesz egy 3 luku szerszámra, egy pucolóra, Szálpucolóra, így van. szálpucolóra, zsugorcsőre, hogy biztosítsuk a hegesztést, szükségünk lesz egy száltörőre, illetve magára a hegesztőgépre. Így van. Meg egy tálcába, be majd később elrakjuk a hegesztést, de hát az egyértelműen valahol Tárolnunk kell. Így van. Első körben, amit soha nem szabad elfelejteni, és rendszeresen beleszoktam még én is futni, pedig azt hegesztettem már párat. Ne felejtsük el. Előre felfűzni a szálvédőt, mert lemarad. Mint a törésgátló az RE45. Igen. Aztán lehet levágni, és újra kezdeni. Második lépésként ugye meg kell pucolnunk a szálakat. Ezért is mondtuk, hogy 3 lukú szelszámot érdemes használni, mert nem mindegy 900, 250 mikronos vagy csak 125-ös lakréteget kell lepucolni, tehát hogy melyik szálhoz melyik lukat használjuk. Izopropil alkohol, ahogy említettük, az a szálmentes kendővel. Miután letöröltük, utána nem nyúlunk már hozzá, mert azzal újra felvisszük rá a piszkot, illetve a szennyeződést. Így van. Meg nem is egészséges, tehát ez a pucolt szál, az ne felejtsük el, veszélyes hulladék, úgy is kell tárolni, nem egészséges, ha beleáll az Így van, anyagba. ahogy látjátok, a száltörőn is van egy úgynevezett kuka, így a letört szál az egyből a kukába landol. És a kukát nem kiürítjük ott a mező szélén, hanem hivatalosan ezt el kéne vigyük, és meg kéne semmisíteni, amikor összegyűjtöttük egy ilyen nagyobb dobozba a hónapok alatt felhasznált, vagy megmaradt szál maradékokat. Fontos, hogy olyan hosszan pucoljuk meg a szálakat, hogy a két megpucolt szál rész be legyen takarva majd a szálvédő zsugorcsővel. Tehát ha 45 mm-es, 60 mm-es ki milyen szálvédő zsugorcsövet használ, annak megfelelő hosszan pucoljátok a szálakat, mert ha kilóg, akkor ott korodálni fog a szál. Beillesztjük a szálat a hegesztőbe. Itt fontos arra figyelni, hogy törés után a szál vége ne érjen már hozzá semmihez. Most gyorsan eljöttem, hogy ráhúztuk a zsugorcsövet. Innentől kezdve a többi munkát már a gép végzi. Szépen bepozícionálja magra a szálat. És azt mondja, hogy a jobb oldali magban hibát lát, de valószínűleg ez csak egy piszok volt rajta. Mindjárt megpróbáljuk megigazítani.
És újra próbálkozunk vele. Így van, a hiba már nem is látható. A becsült érték ugye a referenciaképek alapján 0,01 dB, de szemben láthatólag szép lett az üveg felülete, nincs megkarcolva, a mag folytonos, a héj egybefüggő. Már csak rá kell zsugorítanunk a zsugorcsövet, és kész vagyunk a hegesztéssel. Az átlagos hibák, amik ilyenkor elő szoktak fordulni, hogy a képeken, a mikroszkópon megnézve láthattok a bemélyedéseket, beszakadásokat, gázbuborékok keletkezhetnek. Rossz illesztésnél a héj nem folytonos, nem illeszkedik rendesen, illetve a mag nem illeszkedik pontosan, de ezt általában a gép visszajelzi. Viszont nem minden esetben ez érdemes megnézni mindig a kijelzőt. Kivételnél nagyon fontos arra figyelni, hogy hegesztés után a legérzékenyebb terület ugye maga a meghegesztett rész. Nagyon figyeljetek arra, hogy a szálakat ne nyomjátok meg egymással szembe, mert nagyon könnyen elpattanhat az üveg. Érdemes úgy kivenni az optikát a gépből, hogy először a jobb oldali felét, ahova a zsugorcsövet szeretnénk ráhúzni, nyitjuk ki a koporsót, utána kinyitjuk a bal oldali felét is, és szépen egy laza mozdulattal ráhúzzuk a zsugorcsövet, majd utána feszítve két irányba a szálat behelyezzük a fűtőtestbe. Behelyezzük a hegesztést a zsugorcső közepére, majd várunk, amíg a gép elvégzi a zsugorítást. Készen is vagyunk. Innentől kezdve igazából már csak a szálak elhelyezése vár ránk. Az nagyon fontos megjegyezni, hogy vigyázzatok azzal, hogy a koporsóból való kivétel után maga a zsugorcsőbe lévő fémszál miatt még nagyon forró maga a zsugorcső. Érdemes vele várni egy fél percet, hogy kellőképpen le tudjon hűlni. Nagyjából ennyi szerettünk volna megmutatni a hegesztésről. Az fontos megjegyezni, hogy ezt nem oktatásnak, ezt inkább csak egy ilyen bemutatónak szántuk, ahol a saját tapasztalatainkat, gondolatainkat osztottuk meg felétek. Így van, természetesen tartunk tréningeket, gyakorlati képzést, ami ennél a pár percnél hosszabb, megmutatjuk, hogyan kell megpucolni a kábelt, hogy kell elhelyezni rendesen a kazettába a kész hegesztést. Ha bármi kérdésetek van, akkor azt légy a videó alá, vagy a kollégáknak kérdezzétek, és akkor segítünk nektek. Köszönjük a figyelmeteket, ne felejtsetek el feliratkozni és lájkolni. Sziasztok! Sziasztok!